rózsa és fiboja Egyszer hol volt, hol nem, régecskén lehetett, s az óperenciás tengeren túl esett. Volt egy öreg király a tündér világba, s egy vén felesége a vasorrú bába. Házoknál temérdek kincs hevert rakáson, csűrben, kamarában, pincében, padláson, sok darab gyémántba, mint egy száraz lófej, szolga és szolgáló csak úgy bugdosott fel. De ami legdrágább gyémánt vala nálok, az nem volt egyéb, mint szép, eladó lányok. Apjának édes, de anyjának mostoha gyermeke a tündér hajadon, Ibolya. Mint a kis Ibolya melynő bokoraján, szemérmetes arcát fűközét a karván, úgy virult rejtekben nem jártak a lányhoz, fúvó szél is alig fért az ablakához. De mint Ibolyácska hiába nem látni, messze bírja kedves illatát bocsátni. Úgy futott szép hére tündér ibolyának, kezére királyok, hercegek vágyának. lét tőle álnok mostohája, Beméne urához, s így beszélt hozzája. Apjok, ugye bizony, hogy már ides tova eladó leány lesz ez a kis boja. Dümögött s fejével vágott a vénember. Ej, bíz, úgy mond, felnő a leány, mint kender. Ő ugyan szűkében nincsen a kérőnek, tudj a szösz, melyiket is fogadjam vőnek. Erre szól az asszony. Hát, ha lelkem, hát, ha még ma minden kérőt szépen elbocsátna, hogy a mi leányunk nem olyan kivető, maga jöjjön érte az igaz szerető. Maga jöjjön érte, s nagyra vesse fejét, ha ibolyát kéri a fiatal cseléd, Három nehéz munka lesz nyakába mérve, ha kidül belőle, halál az ő bére. Ráhagyja az apjok, mert úgy volt kapatva, mivel a vasorrú őtet úgy kapatta. Királyfiak jöttek, nagy hatalmasságok, de fogukat mind ott hagyá ő nagyságok. Végre egy királyfi, kinek neve Rózsa, eltekinte arra, csak látogatóba. Ismerős volt apja az öreg királyjal, mert egy aranyerdőn makkoltak a nyájjal. Hm, ha tudta volna a vasorú bába, mi forog rózsának az esze ágába. De jó, hogy most egyszer rövidebb az esze, nem lett volna másképp belőle szép mese. Rózsa nem úgy kezdte hozzá, mint a többi. Minek ezt? Gondolta az orrukra kötni, hiszen egyik öreg se lesz feleségem, nem kívánja őket semmi némű részem. Alig győzte várni, hogy jöjjön az este, jött az egyszer aztán, mert az éj kergette. A király, mint tegnap, jó több linte torkán, Szent Gellér hegyén járt a másik boszorkány. Rózsa semrest kapja, fordul egyet térül, leold egy nagy létrát a ház tetejéről. A lány ablakához odatámasztotta, ablakkarikáját halkan kopogtatta. Hely megrettent volna most a kisiboja, de a tündérek nem ijednek meg soha. Oda ment, kinyitá ablaka fiókját, és alig pillantá meg, megszerette rózsát. Rózsa pedig tüstént a szívéhez kapott, attól félt kiugrik, noha csak mulatott. Táncolt, örömében verte a bordáit, mint betyár a csárda folyó gerendáit. Hallgattak, pedig helybe könnyű lett volna szóhoz jutni. Végre megszólamlott Rózsa. Ibolyám, gyer hozzánk, bizony meg nem bánod, szedek a kertünkben neked szép virágot. Mondi boja, Minek olyan messze menni, Van a mi kertünkben, ott is lehet szedni, akkor hallgatott, még ezt a szót is bánta, Pedig vágyott lelke rózsavirágjára. virágjára. Felelt neki rózsa. No, megnyugszom ebben, van egy szép virágszálati kertetekben, Otthon a miénkben csak annak nincs párja, A kerekvilágnak legszebb ibolyája azzal kiskacsóját bal kezébe fogta, sokszor a jobbikkal végig simította, s nézett a szemébe soká, mintha benne bitangul behajtott szíveket keresne. És a nagy kék szemek, mintha orgazdának érzenék magukat, elelfordulának. Rózsa faggatódzott, ugye haragszol rám, Ibolya susogta, Miért haragulnám? No hát, adj egy csókot, kérlek barátsággal. Igen, mond a jány, de csak üvegen által. Úgyám egyet-kettőt ablakon keresztül, de majd száz, meg százat amúgy mindenestül. Telt az éj azonban, és feljött a kis hold. Rózsa Ibolyához akkor eképpen szólt. Ibolyán, szerelmen, szívem legelője, Egyet mondanék én, kettő lesz belőle. Embertől soha én még meg nem ijedtem, De tátossal víni nincs egy szikra kedvem. Azt mondják, a nyilnak tenyerét kitartja, Hozzávág az ember, és elolvad a kardja. Tudom, ha megkérlek, oly nehéz dolgot ád Az a sütni való baszorkány mostohád. Így veszélynek el sok hercegek, királyok, intésemre szolgál szomorú példájok. Jössz tehát virágom, ibolya tulipán, aranyzabot eszik szellő jó paripám, de egyék majd otthon, Jer, nyerekbe veszlek, apád birodalmán reggelig túl teszlek. Válaszolt Ibolya, szívem szép szerelme, szöknöm éjnek éjén, válna szégyenemre, Eredj, kérj apámtól, minek elcsüggedni. csüggedni? Igaz szerelemnek nincsen nehéz semmi. Igaz szerelemnek nincs lehetlen semmi, mond a rózsa bátran. Ebb fog elcsüggedni, holnapi nap, mely már nevestetik mának, megkérlek apától, életem párjának. Így felelt, és nézte, milyen az ég alja. Látta, hogy már szépen szőkélik hajnalra. Ada egy csókot a jánynak elmenőre, hogy akár huszonnégy telt volna belőle. A király megért vémibe fárad rózsa, nagyon megsajnálta, s ilyetén kép szóla. Jaj, fiam, fogadj szót, e dologról tégy le. Úgy jársz, mint a többi, mit érsz aztán véle? Rózsa nem felelt rá, csak megrázta fejét. Azzal mutatta ki, hogy nem kell a beszéd. Kapott a vasorú ezen a rossz pára, s kiszabál munkát jövő éjszakára. Látod azt az erdőt? Fáját mind levágod, eket aligának, szekérnek csinálod, felszántod, bevetett hölgyét gabonával, s tisztelked el holnap búzakalácsával. Rózsa csak nevette, gondolá kötődnek. Később tudta meg, hogy hely, de hogy kötődtek. Éjfélig a dolgot mindenképp fontolta, akkor Ibolyához ment, s elpanaszolta csak mosolygott a jány. Hát egyéb baj nincsen? Feküdj le, aludjál, rózsa édes kincsem, sose búsulj, mire feltetszik a hajnal, kisül a kalács is, gyúrva tejjel vajjal. Azonképpen történt. Rózsa mihelyt látott, vitte cintányéron a fehér kalácsot. Kinéz a vasorrú, nem hisz a szemének. Az erdő sehol sincs, megöli a méreg. Parancsolá mostan. Azt a nagy hegyet mi? Sziklástul, kövestül el kell egyengetni, szőlővel berakni, sőt, borából reggel kóstolót is hozni egy vagy két üveggel. Akkor éjjel rózsa, azaz, hogy helyette, a tündér leányzó ezt is elkövette. No, ez eddig jól van, de van egy még hátra, és már ott maga kell ám a legény a gátra. Három vad paripa fú tüzet hány, A megüli rózsa úgy övé lesz a jány, De ha meg nem bírja ülni és nyargalni, Kegyetlen halállal kell neki meghalni. A fiú e dolgon újra elbúsula. Nincs Isten től a ló, ki a lángot fúja. Most Ibolya sem tud segítségül lenni. Elment hozzá mégis, mint egy búcsú venni. Biztatta a kedves. Ne légy olyan gyarló, lovagot ki bátor, nem gyaláz meg a ló, ne egy sarkantyú, köst fel a bokádra, spattany rájok úgy, mint önön paripádra. Édesapám lészen az első paripa, ezt nagyon ne zaklasd, nem övé a hiba. De a mostohámat, ki középső lészen, sarkantyúzd, zabolázd, ugrasd meg keményen. Harmadik paripát könnyű eltalálnod, jó lelkedre bízom, hogy kell vele bánnod. Végezte mosolygva, rózsa elértette, a leány tanácsát pontosan követte. Vagy hármat került az első paripával, mint törött tojással bánt öregi pával. De a másodikat bezzeg jól elnyúzta, ugratta, ütötte, vérig sarkantyúzta. Hogy leszállott róla, üstökébe ragadt, és úgy megráncigálta, hogy kezébe szakadt. Akkor a fejéhez vágta vaskantárát, így fizette vissza jó karatja árát. Végre szép kimélve ült a harmadikra, és annyit se bántá mint egy morzsaszikra. Nem soká leszállott, szolgálni körülte, sejem kendőjével szépen megtörülte. Reggel a banyának feldagadta képes, mindenütt meglátszott a lovaglás kéke. Jaj, ha szegény rózsát új veszélybe ejti, farkavágását a kígyó sem felejti. Rózsa eljött, kérni a mennyasszony ágyat. Nos, tiéd, Ibolya, ennyi volt a vágyad, szólt a vén boszorkány. De egy fél tappot se viszed innen a jányt, fiú, engem utcse." Rózsa fejét falba így sem igen verte, de a lány sejté, hogy kutya van a kertbe. Jaj, szerelmem Rózsám, szökni kell a háztól, sohasem maradsz meg álnok mostohámtól felelt a legény. De hogy mi kép szökhessünk? Ha kiállt nevünkről, kifelel helyettünk. Mert, hogy ne felejtsem, mindig kiáltoza a mellékszobából, hogy rózsa, boja Aztán meg, ha én most paripámért mennék, nappal a cselédek könnyenésre vennék. Kell is az, mond a lány, itt ez a szűr, Vedrád. rád. Ha apám, anyám nem Benne más, meg nem lát. Monda, és tűt vont ki piros kendőjéből. Piros vért eresztett kisúlya hegyéből. Három csöppet ejtett asztal szögletére, rózsa is, sötétebb volt a rózsavére. Akkor elillantak, Bent meg a mosto,ha csak kiállt. Ott vagytok rózsa, hé, ibolya! és a három-három csepp vér az asztalon. Itt vagyunk, felelte vékonyan, vastagon. Végre, hogy felszáradt, a vér elhallgatott, látja is a vén tűz a nyitott ablakot. Nosza mindjárt tudja, s küldi az öreget, hozza föld alól is a szökevényeket. Ez alatt jól elment rózsa ibajával, nem sokat törődtek már a vén banyával. Egyszer mond Ibolya, néz hátra, úgy tartom, jön apám utánunk, lángol a jobb arcom. Rózsa hátra tekint, de nem lát egyebet, csak egy sárkány forma fekete fölleget. Jaj, apám, apám az, a leányka mondá, majd elér, megállj csak, hogy tegyük bolondá. Igen, én itt egy nagy szél vetésé válok, belőled meg egy vénaratót csinálok, majd felej, ha kérdi, ezt, és ezt nem sejtetted? Igen, még mikor ezt a vetést vetetted. Elsült a hazugság, a király elhitte, asszonyának a hírt azonképpen vitte. Felcsattan a sátán. Jaj, világ bolondja, hiszen Ibolya meg rózsa volt az, mondja. Akkor maga úti készülethez látott, szénvonót keresett, pemetét, lapátot, farkat és két szárnyat kötözött belőle, még a vén király is visszaborzott tőle. Már nem messze volt a tündérföld határa, látszott, hol fehérlik egy kopasz határfa. Hát megint elkezdi a jány lassú hanggal. Jaj, most vén anyám jő, ég a fülem a bal. Most nekem itt legjobb kerektóvá lennem, te pedig úszkáló kacsa lészez bennem. Majd lerakja szárnyát és begázol, érted? Akkor csald a mélyre, s bukjál vízbe, érted? Víz alatt kiúszol az innenső szélre, ülj fel a lapátra meg a pemetére, mondjad aztán hip hop vagy egy-kettő-három, most mindjárt legyek túl a tündér határon. Alig mondhatá el, ott terem a sátán, a kacsát meglátja szép kerek hátán. Ismerlek? motyogta. – jó madár, de vár csak! Beragyogatollad, mindjárt megcibállak! Azzal öviggázolt érte a kis tóba, lebukott fenékre, s partra úszott rózsa, és míg nap a motoszkál, kézzel úgy, mint lábbal, már el is repült a pemete s lapáttal. Füstöt vett a tó is, fel a füstből pedig aranykarimájú felhő kerekedik, s eltűn kedveséhez játszi szellőn úszván, utána vén anyja átkazúg pusztán. Orcátlan szökött jány, fogjon meg az átkom, felejtsen el rózsád, ez a kívánságom. Ha elválik tőled bármi kis távolra, felejtsen el, mintha sose látott volna. Mennyi ocsmány szitkot, átkot mond a rája, Még ezen felül is állnok mostohája. Istent is káromló, ördöngős szavakat, Vétek volna könyvbe leírni azokat. És amint átkozódva szágulda előre, Hát csak egy jégfelhő gombolyul belőle. Elpaskolt a kilenc helységnek határát, a szegény paraszt nép sirathatta kárát. Akkor a szélvészek összevesztek rajta, Egy foszlányt belőle mindenik szakajta, Hogy megosztoszkodtak, szerteszét futának, Így lett csúnya vége a gazmostohának. Ez alatt az ifjú stündéri bolyája olyan messze járt, Hogy szép idő lett rája. Egyszer rózsa fölnéz. Lelkem, arra jég van. hallga, hogy zúg. Sok kárt tesz az a szomszédban. Ráhagyá, Ibolya nem tudván az árva, hogy anyjának zúgott iszonyatos átka. Mostohának ugyan átka kicsit tenne, jaj, de az apjának is van része benne. végre eljutottak Rózsa városához, kert alatt Ibolya így szólt galambjához. Szívem szép szerelme, hát itthon vagyunk már. Mondanék egyet, ha meg nem haragonnál. Hogy menjek apádhoz, jó leány léttemre, mint csavargó személy, csúfra, szégyen szemre. Bizony megmondaná, nincs ennek orcája, más különbjány jány lesz az én fiam mátkája. Jobb, ha itt maradok, s ahogy illik, várok az alatt én ködből palotát csinálok. Te siess apádhoz, és kövesd meg szépen, azután, ha kellek, jöjj nász néppel értem. Jó, maradj, mond Rózsa, érted jövök estig, palotát vagy várat, építs, ami tetszik. Nem erőltetlek, mert bölcsem megismérem, hogy leányban nincs szebb, mint a szűz szemérem indult. Ibolya meg csak lesé, csak várta, hogy majd visszanéz, de nem tekinte hátra, hanem elment, és mint a tavalyi hórul, úgy elfeledkezett szegény leányzórul. Kapu előtt üle az apja rózsának, mellette a lócán urak is valának. Törvényt tettek ottan, mert a város népe szabadon járt kisbe a király elébe. Hogy meglátta rózsát, mondta, Holnap értek Márti fiaim, kik a juhon pereltek, Este is lesz mindjárt, dolgom is van mára, Vagy béküljetek ki, jobb lesz éjszakára. Mikor eloszlottak a bajos emberek, kérdi a fiától, Hol jártál, te gyerek? Hol jártam, hát? De most elpirult a képe, mert hol járt, igazán nem jutott eszébe. Mond az apja. No majd, ha meghallod, amit mondani akarok, nem csavaroksz annyit. Elvettük neked a király leányát, hét falut kapsz vele, s három aranybányát. Rózsa egyet rántott a vállán, s mosolyga, ha megházasodtam, ez a kelmed dolga. S a maros kutyával játszott, mely az alatt nyíva, farkcsóválva elébe kiszaladt. Jól van, mond az apja, úgy dologhoz látunk, már kiadták a lányt, még ma jegyet váltunk. Jegyet is váltottak, s azután egy héttel mentek is a jányért szép uras násznépre. Sírré a menyasszony, cseh király szép jánya, hajtja halvány képét az anyja vállára, sürgetik erősen csak zokok, hogy nem még, ó bár nyugodalmas koporsomba mennék. Így sóhajtoz, mert haj egy idegen vőért elszakaszták tőle régi szeretőjét. Most az öreg vőfély mondta, húgom asszony, Nincs halott a háznál, akit úgy sírasson. Megfoga a karját, s kivezette csínyán. Künt pajkos legények tréfáltak a kínyán. Újongatva vitték, vég magyar tánc pergett. Minden örült, csak a menyasszony kesergett. Másfelől Ibolya kesereg buvában. Maga lett az árnyék a fényes szobában. Gyászos szíve lelke, gyászos a ruhája, Mint hulló felevél, sápat szép orcája. Tudta, hogy mi történt, híre futott annak, Tudta, hogy elmentek, menyasszonyért vannak, Tudta, hogy a szíve megrepet, ha látja, Rózsa új hitvesét látni, mégis vágya. Már jőnek, kicsődült egész város népe, Apraja örege a nász nép elébe. Iboly egy koldust ablakához intett. Öreg, én boldoggá teszem, úgymond kendet. Kendet és a többit csak majd kiátozzák, mikor a mennyasszonyt kapum előtt hozzák. Ne feledkezzenek urak a szegényről, mint elfeledkezett rózsa kedveséről. A vén magyar koldus még jobban levont a süvegét fülére, s félre nézve mondta. Nincs nálam szokásban kérni, kiabálni, csak bemenni, és bent az ajtó félre állni. Hallál beszédet három cigány gyermek. Majd durdítozunk, mi bíza ránk, kigyelmed, hogy a szó se hallik, hanem aztán mit áld, felelt Ibolya. No, ezt a szép palotát mint bukfencező nyúlhenterek futtában, tüskés ördög szekér nyargal a pusztában, ment a három fickó cigány kerekezve a nász népelé, mert nem vala már messze. Szint úgy a népelőt visszakarikáztak, s a kastélyhoz érve szörnyen kiabáltak. Ne feledkezzenek a szegény Lázáról, mint elfelejtkezett Rózsa Ibolyáról. Rózsa feltekintett, és vissza eszmélet tündér Ibolyának szép virág nevére. Feltekintett, s látta nyitott ablakában, megismerte kincsét a gyászos ruhában. Se kérdett, se hallott, a szobába terme, jer öleljelek fel szívem hűszerelme, mondta, s átszoríta a leányt, hogy fájna, ha esze ilyenkor a fájdalmon járna. Elbámult a násznép, hogy lesz már a kőbe, kettő a menyasszony, mi lesz már belőle? Hát csak elővágtat egyik lovas legény, no hisz, az egyiknek gazdája leszek én. S felkapál nyerekbe a cseki lányát, aki megösmerte benne hű mátkáját. Elvivé a pejló a leányt, s király fit meg sem állott velük nagy lengyelországig. Rózsa meg elvitte szépi boját haza. A kastély a három rajkónak marada, lefeküdtek benne, de hamar felfáztak. Szegény purdék, mert a puszta gyepen álltak.